Az utca és névadója, a lakhelyi leszülöttei, a szép és fontos építmények, a szokások, viseletek, táncok, dalok, mesék, a domák világa, írások és fényképek, tárgyak és leírt, elmondott, meghalott szavak. Emlékek a mindennapi munkáról, a munka eszközeiről, eredményeiről, ünnepeiről. A múltról, melynek ismerete eligazodni segít a jelen mindennapjaiban. A fenti gondolatok Kacián Jánostól, az Egyedon Talhon Ismereti Egyesület tiszteletbeni elnökétől származnak. A helytörténeti kutatás szerepe és népszerűsége a mai napig nem csökkent, mondja Gesztesi Jenikő, a jelenlegi vezető, aki érveit azzal támasztja alá, jelenleg is több mint 150 tagja van a szervezetnek. Jó irányba tartunk. Arra gondolnánk, hogy már nem érdekli az embereket ez az egész dolog, de én úgy gondolom, hogy érdekli, sőt, szerintem a szerepe egyre jobban emelkedik. Az egyesületünk 30 éves, benne a múlt, a jelen és a jövő is ott van. Én ebben reménykedem. A helytörténeti kutatások fontossága abban is mérhető, hogy azok, akik hivatás szerint űzik a múlt emlékeinek feltárását, régészek, muzeológusok, rendszeresen kikacsintanak saját koruk világából, és elmélyednek azokban a kutatásokban is, melyek javarészt egy adott közösség mindennapjainak részleteit tárja a ma ember elé. Van értéke a helytörténetkutatásnak szerintem. Vannak díjak, amikre ezt kitaláltak, vannak olyan mozgalmak, vannak olyan vetélkedők, ahol például, ha megint a szakmámat nézem, történelem tanárként dolgozom, a három OKTV téma közül mindig az egyik helytörténet. Most az egyik tanítványommal OKTV második helyezett lett, a zsidó kérdést vizsgáltuk itt a 30-as, 40-es években, egy kiváló dolgozat született. Tehát mindig próbálnak figyelni, és szerintem a kutatók egy jó része is vizsgálja a helytörténetet, elkerülhetetlen. Tehát ha egy korszakot vizsgálok, például a 30-as, 40-es éveket, akkor anélkül, hogy bizonyos helységekben megnézem, hogy mi van, az országos történelmet nem lehet összerakni. Ahhoz, hogy az ember értékelje az őt szorosan körülvelő élettér értékeit, meg kell érni. A helytörténeti kutatások nem feltétlenül a fiatalok szórakozása. Mégis, mondja Gesztesi Jenikő, az utóbbi évek tapasztalata azt mutatja, fel lehet kelteni a fiatalok érdeklődését. Elég a világhálón egyre szaporodó régi fényképekre és gyűjtőikre gondolni, vagy olyan kezdeményezésekre, mint Tolnamegyében a nagy sikert elérő értékvetélkedő. A fiatalokat lehet mozgatni. Én tudom, hogy amit tanárként ajánlok nekik, ezt nézd meg, ezt a filmet, lehet, hogy nem nézi meg, de vannak olyan területek, például szeretnek kimenni a városba. Nagyon keveset tudnak a gyerekek a városról, hogy Garai Jánosról, mi az a szobor, hogy van, mint van, Augustház, az hogy nézett ki, miről híres. Tehát jobban oda kell figyelnünk nekünk is szerintem, szülőknek, tanároknak, környezetéknek, mindenkinek erre az egész dologra, de fölkelthető az érdeklődés, és ennyit hadd mondjak még el, hadd meséljek el, van nekem ez a csapatom, kb. 30 gyerek a tagja. Most beléptek az egyesületbe ketten. Tehát elindul az ifjúság, és ha sikerül megcsillantani azt, hogy itt vannak ilyen nagyon fontos ügyek, és ezek ügyek, akkor ők abban szívesen részt vesznek. Meg kell érni, ezzel egyetértek, és meg kell mutatni nekik, hogy mi van. Na ez a munka. A Tolna megyei értékek felkutatásában nagy szerepet vállaló egyesület jövőre ünnepli fennállásának 30. évfordulóját. Gesztesi Jenikő azt mondja, biztosan nem lehet azt elérni, hogy mindenkinek fontos legyen lakókörzete története. De meg kell próbálni megmutatni, mert minden fennmaradó érték csak gazdagabbá teszi a történelmi ismereteket.